Amikor megtaláltam ezt a receptet, 3 napon át minden nap megsütöttem, mert annyira ízlett mindenkinek, hogy pillanatok alatt elfogyott. Ha ti is szeretitek a puha kiflit, akkor ez a recept nektek való. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és egy olyan kifli receptet hoztam nektek, ami nem csak puha, de keleszteni sem kell. Kezdésnek 250 ml langyos tejbe öntünk 1 kis kanál cukrot, és alaposan elkeverjük. Belemorzsolunk 25 g friss élesztőt, és 10-15 perc alatt felfuttatjuk. Míg erre várunk, addig egy tálas mixer keverőtájába borítunk 385 g lisztet, 1 kis kanál sót, 25 g olvasztott margarint, és végül a felfuttatott élesztős tejet. Pár perc alatt lágy tésztává dagasztjuk. A tésztának puhának kell lennie, egy kis ragacsosság viszont belefér, ezt majd látjátok hamarosan. Ha szükséges, némi olvasztott margarinnal vagy kevés liszttel lehet korrigálni az állagán. Ha csak ennyire ragad, de a tál oldalától már elválik, akkor tökéletes. Pihentetés nélkül nagyon enyhén lisztezett deszkára tesszük, 2 részre vágjuk és kissé átdolgozzuk a tésztát. Megpróbáljuk nagyjából kör alakúra nyújtani, de ha nem sikerül, az se baj, általában nekem se szokott, viszont ez a recept nem is várja el a tökéletességet. Ezután 4 felé vágjuk a kinyújtott tésztát, majd a lehető legvékonyabbra nyújtjuk mindegyik negyedet. Nem kell, hogy nyújtás közben 3-szög maradjon a tészta, nézzétek csak meg az enyémet. Ha valakinek van ötlete, hogy mire emlékeztet ez a forma, nyugodtan írja meg kommentben. Miután kinyújtottuk, a csúcsosabbik vége felé feltekerjük, meghajtjuk, hogy kifli formája legyen, és sütőpapírral bélelt tepsire tesszük úgy, hogy a csúcsa alulra kerüljön, különben sütésnél felkunkorodik. Ha az összes kifli már tepsin van, 200 fokra előmelegítjük a sütőt. Összvisz ennyi kelesztése lesz, a sütő aljába pedig egy tálba vizet rakunk. Ha elérte a 200 fokot a sütő, akkor lekenjük a kifliket nagyjából 2-3 evőkanál tejjel, majd azonnal sütőbe toljuk őket, és olyan 17-20 perc alatt aranybarnára sütjük őket. Ha letelt az idő, akkor hagyjuk őket kissé kihűlni, majd pakoljuk meg minden földióval. Kevesebb mint 1 óra alatt el is készültek a kiflik, amik másnap is istenien puhák lesznek, feltéve, hogy marad belőlük. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!